Tudományos és fantasztikus élményekre vágysz? Akkor csatold az öveket és légy be hozzánk a Parallaxisba! Üdvözlünk a Parallaxis univerzumban! Figyelem! A műsorban spoilerek bukkanhatnak fel. 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Az MD Media bemutatja. Jó reggelt kívánok, ez itt valóban a Tilos Rádió, a 90,3 MHz-es frekvencia modulált sávon, benne pedig a Szokolébresztő című műsor. Az én nevem Dr. MZ per X, vagyis Vince Miklós, és itt vagyunk ezen a, hát tulajdonképpen gyönyörű tavaszias budapesti reggelen a stúdióban. Szerencsére, bár úgy tűnhet, hogy itt a mikrofonok mögött egyedül foglalok helyet, de szerencsére ez nem is teljesen így, hiszen nem is olyan messze innen Brünóban, vagyis Brünnben, ott ül Werner Norbi, állandónak tekinthető szakértő barátunk, és mindjárt meg is kérdezem, hogy hall-e minket. Norbi, hallasz? Jó reggelt! Igen, jó reggelt, hallak. Nagyszerű. Hát ez nagyon jó, ez azért is nagyon jó, mert hát idén először vagy hallható ebben a műsorban, úgyhogy hát boldog új évet kívánunk itt szokolébresztő szempontból. Nagyon örülök, hogy sikerült végre összehozni ezt a műsort. Ennek megfelelően elég eklektikus lesz a téma, mert sok mindenről ki akarlak faggatni. Mit akartam még elmondani? Ja igen, azt hiszem annyit, hogy ez bizony a 152. szokolébresztő, képzeld el Norbi, és hát időközben ugye egy szomorú évforduló is volt, ami az volt, amiről nem ejtettünk szót a szokolébresztőben, hogy 20 évvel ezelőtt, vagyis február 1-én 2003-ban semmisült meg a Columbia űrrepülőgép, amikor visszafele jött az űrből, meghalt 7 űrhajós a fedélzetén, többek között Ilan Ramon, az első izraeli űrhajós, majd mindjárt kiderül, hogy ezt miért hangsúlyozom ki. És ami miatt nem csináltunk erről külön szokolébresztőt, az az volt, hogy éppen olyan két hete, vagy mikor a klubrádióban voltam vendég, mint reggeli személy, és akkor egy szokolébresztőnyi időt végig dumálgattunk ott erről a témáról. A feszvedés föl is került a YouTube-ra, meg a Klubrádió archívumára, meg ilyesmi helyekre, szóval ezt vissza is lehet hallgatni. Az volt a címe, hogy az űrrepülőgépnek esélyesen volt, vagy valami ilyesmi címe van a műsornak. Szóval a lényeg az, hogy emiatt aztán a szokolébresztőben nem ejtettünk szót, hogy akik mindent hallgatnak egyszerre, azoknak ne legyen ismétlés. Ám de, Norbi, te nemrég értél haza Izraelből, ahol ugye 20 éve, mivel hogy 20 éves volt az első izraeli űrhajósnak, Ilan Ramonnak ez a tragikus repülése, ennek örömére, hát dehogyis úristen, hogy kell ezt mondani, ennek emlékére szerveztek egy konferenciát, amint te ott voltál, és mielőtt belecsapnánk a csillagászat fejleményeinek tárgyalásába, hadd kérdezzelek erről, hogy az milyen volt, mi volt ott, hogy kell ezt elképzelni, úgy hallom, hogy űrhajósokkal is találkoztál, szóval mi volt ez? Ez már a 18. Ilan Ramon konferencia volt, és ezeket a konferenciákat tulajdonképpen az Ilan Ramon felesége kezdte el. Ő a Columbia szerencsétlensége után alapított egy alapítványt, amely a csillagászatot és az űrhajózást népszerűsíti Izraelben. És nem csak erről a konferenciáról van szó, hanem nagyon sok mindenről. Emlékszel Shai-ra, a közös barátunkra Izraelből, a nemzetközi csillagásztáborból. Ő azt mondta nekem, hogy az utóbbi 20 évben ilyen kis csillagvizsgálók és planetáriumok jelennek meg mindenütt Izraelben, hogy addig ez nem volt, addig nem voltak olyan csillagvizsgálók, ahova így az emberek csak bemehetnek, és megnézhetik a Szaturnuszt, megnézhetik a zöld üstököst mostanában, stb. Hogy ez mind az Ilan Ramon felesége által létrehozott alapítvány
műve, hogy ilyen kis csillagvizsgálók és planetáriumok vannak most nem csak az izraeli területeken, de hogy a palesztin területeken is, azt mondta Shai. Na hát ez fantasztikus. És, tehát várjál csak, hogy akkor az állítás, hogy az Ilan Ramon feleségének a működése eredményeként még a palesztin hatóság területén is több a bemutatott csillagvizsgáló. Igen. Azért ez kemény, ez egy szép, szép teljesítmény. Aha. És én eddig a konferenciáig, én nem föl sem fogtam, hogy Ilan Ramon és az egész Kolumbia szerencsétlenség, hogy az milyen óriási hatással volt Izraelre. Az ő felkészülése erre a repülésre egy nagyon nagy nagyon nagy hatással volt Izraelben magának, az űrkutatásának a fellendülésére is. A érdeklődést fölkeltette az űrhajózás és a csillagászat iránt. És így nagyon sok startup is létrejött utána. Tehát az Ilan Ramon repülésének, annak ellenére, hogy Ilan Ramon nem élte túl a leszállást, óriási nagy hatása volt az izraeli űrkutatásra. És ezt ezen a konferencián értettem meg. Nagyon-nagyon érdekes volt ez a konferencia, és úgy meg is lepődtem, hogy ilyet nálunk nem tudok elképzelni, hogy egy űr- és csillagászati konferencia, és eljön Isaac Herzog, az Izrael elnöke, megnyitni a konferenciát, mond egy beszédet, aminek mélysége és értelme van, hogy nem csak egy ilyen általános beszéd, de tényleg lehetett látni, hogy az egész így érdekli és ismeri a Ilan Ramon családját. Utána képzeld el, az Ilan Ramon fia mondott egy gyönyörű beszédet és zenélt. Ó, mert ő mit zenél? Zongorázott, és saját költeményt játszott. És úgy mutatta be, hogy amikor ő kicsi volt, hogy ott volt az ő nagymamájuk zongorája, aki egy holokauszt túlélő, és az apukája azon a zongorán szokott játszani. És aztán miután az apukája meghalt, és hogy ő nagyon szeretett azon a zongorán játszani, és azokat a billentyűket nyomogatni az ujjaival, amiket előtte az apukája nyomogatott, hogy így kapcsolatban érezte magát az elhunyt apukájával. Na és ezen a zongorán ő nagyon sokat játszott, és volt egy költeménye, ami az anyukájának is a kedvenc költeménye volt, és azt játszotta el a konferencián, és tényleg nagyon szép volt, gyönyörű volt. Hát... Utána... Igen? Igen, semmi, csak azt akartam mondani, hogy tényleg egyébként hátborzongatóak ezek a dolgok. Azt nem tudom, hogy tudod-e, az mondjuk nem tudom, ide kapcsolódik-e, csak mivel, hogy te Csehországban élsz, ezért lehet, hogy te tudsz arról, hogy az Ilan Ramon a repülésére magával vitte egy olyan rajzot, amit egy koncentrációs táborba készített meg Terézienstadtba egy cseh kisfiú, 11 éves korában, akit aztán megöltek Auschwitzban, és ez a rajz, ami azonban fönnmaradt, ez lényegében a Földet mutatja a holdegén, tehát egy holdbeli tájat. Az eredeti az egyébként ki is van állítva a Yad Vashemben, az emlék és név, tudod, ebben a holokauszt emlékközpontban, de valójában egy másolat, egy hát úgynevezett hiteles másolat, bármit jelentsen is ez, szóval egy olyat például elviti az Ilan Ramon magával, és hát ez nem jött vissza, de hogy mindegy, csak ez eszembe jutott erről a zongorás történetről, hogy egy csomó ilyen szimbolikus dolog van ezzel a repüléssel kapcsolatban, ami eléggé ilyen, hogy összekötni a múltat a jelennel, a jövővel, érdekes. Na és ez a megemlékezés után pedig képzeld el, ott volt az Egyesült Arab Emirátusok űrügynökségének a vezetője, aki egy nő, fiatal nő, 35 éves, és
ő mondott beszédet, és az is nagyon szép volt, mert az Egyesült Arab Emirátusok és Izrael csak 2 éve kötött úgymond békét, és most együtt akarnak működni az űrkutatásban. De ez azonos a Sarah Al-Amiri nevű nővel, aki Igen, elképesztő. Tehát ez néhány évvel ezelőtt ez meg teljesen elképzelhetetlen lett volna. Igen. engem különben nagyon lenyűgöz az is, hogy ez a Sarah bint Youssef Al-Amiri, ő tényleg nagyon fiatal. Ő volt a fő kutatója, vagy hogy mondják ezt a emirátusi Hope missziónak a Marshoz. Igen. Na de én ezen gondolkoztam, hogy ez vajon, tehát pont ez egy fiatal is, nő is, tehát így kb. Mindent lerombolni igyekszik az ő kinevezése, amit akár az űrprogrammal, akár az emirátusokkal kapcsolatban bárki gondolna, hogy ő nem egy kirakat ember, ő ténylegesen egy valódi kutató, ugye? Tehát ez az állítás, hogy ő... Hát én erre nem tudok. Nyilván nem tud megítélni, jó, persze. Jól válaszolni, de egy nagyon szép beszédet mondott, nagyon jó angollal, meg jó volt az interakciója, úgyhogy szerintem jó volt a fogadtatása az egész. És azt mondtad, hogy ott voltak, vagy az volt a terv, hogy ott lesznek az azóta az űrt megjárt következő izraeli és az ő legénysége, ugye? Akik a Axiom repülésen voltak, ugye? Igen, a SpaceX-nél. Ők is ott voltak, de ott voltak így más űrügynökségeknek a vezetői is, vagy vezetői helyettesei. Az előző Ilan Ramon konferenciákra mindig állítólag eljött az a NASA vezetője is. Most épp a NASA vezetője nem volt ott, de ott volt az Associate Administrator Robert Cabana, ami egy nagyon jó húzás volt így a NASA részéről is, mert ő tudott Ilan Ramonról pont, ők barátok voltak, ismerték egymást, és pont... Mert ő egy űrhajós volt, ezt tegyük hozzá. Igen, és a Cabana. Pont Cabanának kellett informálnia a legénységek családjait a tragédia után, úgyhogy ő is tudott erről így első kézből ottan beszélni. Tehát a konferencia eleje az ilyen megemlékezés volt, és ami átívelt így a jövőbe, és pont aztán az Artemis programról volt szó. És az Artemis program után aztán volt egy panel diskusszió, ahol, ahogy mondod, meghívták az Axiom első legénységét, ahol ott volt egy izraeli űrhajós, tehát ez az első izraeli űrhajós, aki megjárta az űrt és vissza is jött. És hát ez nagyon-nagyon érdekes volt számomra, mert itten, képzeld el, 3 milliárdos, plusz Michael Lopez Alegria, egy volt NASA űrhajós, aki mostan az Axiom Space fő űrhajósa. És most képzeld el, hogy összerakni egy olyan legénységet, ahol ott van 3 milliárdos, akik nem ismerték előtte egymást, és most egy ilyen kis térben együtt kell, hogy menjenek egy ilyen veszélyes űrmisszióra. És most elképzelheted, hogy mind a hárman azért egy rendes egóval rendelkező emberek. ott volt az egyik amerikai, a Larry Connor, aztán a Ethan Stibe, nem tudom, hogy ejtik a nevét. Stibe. Tehát a Samek betűvel van írva, tehát a Stibe-nek kell mondani. Ethan, ugye? Ethan. Igen, Ethan Stibe. Ő volt közülük így a leg, hogy mondják, így a leg puhább hatású, vagy... Pedig egyébként az is egy, azt olvasom a csávóról, hogy az is egy vadászpilóta volt. Igen, igen. F-16-osokat vezetett, ráadásul az Ilan Ramon alatt szolgált még az izraeli légierőben, azt olvasom, és fun fact. Nagyon szép dolog volt, hogy ők tényleg ismerték egymást, aha, nagyon jó, és a családjaik barátok. Tehát amikor Ilan Ramon kiképzés alatt volt Houstonban, akkor Ethan Stibe
náluk volt Houstonban, és náluk lakott egy ideig, úgyhogy ők tényleg közeliek voltak. Tehát ez is egy nagyon szép dolog, hogy végül Ilan Ramonhoz egy nagyon közeli ember lett az, aki megjárta az űrállomást, és visszajött a földre. Na és ott volt a Mark Pethy, egy kanadai űrhajós. Tehát ez a Axiom Space-nek egy privát... Ők nagyon-nagyon mondták azt, hogy ők nem űrturisták, hanem ők egy igazi űrhajós kiképzésen mentek keresztül, ezt nagyon hangsúlyozták, és kísérleteket végeztek az űrállomáson, és nem turistáskodni mentek, hanem egy missziót végeztek. Akkor is, hogyha ők fizettek ezért. És nagyon hangsúlyozták azt, hogy az űrturizmus, mint olyan, hogy ez nem igazán reális dolog, mert ahhoz, hogy valaki fölmenjen az űrbe, ahhoz egy nagyon komoly kiképzést kell csinálni, hogy ez soha nem lesz olyan turizmus, mint ahogy ezt valaki elképzeli. Igen, és egyébként tegyük hozzá, hogy ez az Axiom Space-el fölmegyünk kutatni, befizetjük, ez ugyanaz a struktúra, amivel egyébként az Emirátusok is majd most fog újabb embereket küldeni az űrbe, ha már szóba kerültek, és ami egyébként a magyar űrrepülésnek a bonyolításában, a Hunor programban is megy. Tehát ugyanez az Axiom nevű houstoni cég, ami kicsit elsőre tényleg úgy tűnik, mint egy űrbéli utazási iroda, ami ilyen például országok, vagy akár magáncégek és a SpaceX között közvetít, és úgy emberek feljutatását szervezi az űrállomásra, hogy ez ugyanaz a cég, amivel a magyar kormány is üzletelt, meg amivel mostanában szokás. Tehát igazából például kisebb országoknak vagy cégeknek, akiknek van egy elvégezni való kutatásuk, és egyébként űrturistáknak is, akik talán tényleg csak szórakozni vannak, ezen a cégen keresztül vezet az út, de soha nem az a fajta turizmus, hogy lógatjuk a lábunkat, és nem csinálunk semmit. Tehát, hogy igazából gondolom őket is befogják ilyenkor tenni valami, kutatásokat csinálni, gondolom, ugye? Tehát ez itt is így volt. Hát itt az volt, hogy ők a kutatási programjaikat előre találták ki. Aha. Én tudom az izraeli kollégáimtól, hogy ez a Ethan Stibe, ő végigjárta az egyetemeket, ő beszélt velük, tényleg azt mondják a kollégáim, hogy ő valóban érdeklődött a tudomány iránt, amit ők akarták elvégezni az űrállomáson, és szentelte ennek az idejét. Tehát, no, de még hagyd mondjak egy nagyon, nagyon érdek, ami számomra ilyen, ami engem így lenyűgözött. Ahogy mondtam, ott ült ezen a diszkuszión, a színpadon négy ember, akikről úgy mondanám, hogy így csöpögött belőlük az ego, főleg a Larry Connor az amerikaiból. És ez a Larry Connor mondta is, hogy ő az elején, hogy ő megmondta, hogy ő akar lenni a legénység kapitánya. De aztán végül Michael Lopez Alegría lett. Na és képzeld el, hogy ezeket az embereket úgy összerázni, hogy ők úgy működjenek, mint egy legénység. Nem mint egy kapitány és három kemény egós milliárdos. Úgyhogy képzeld el, hogy az Axiom Space azt csinálta, hogy berakta őket egy repülőbe, négyüket, és kirakta őket Alaszkán egy bizonyos helyen, és azt mondták nekik, hogy most egy hét múlva itt és ott találkozunk. És akkor nekik négyüknek túl kellett élniük ottan Alaszka természetében azzal, amiük volt, és aztán egy hétig eljöttek értük. Ahogy ez a Larry Connor aztán mondta, hogy ez egyáltalán nem volt könnyű, de ezután lett belőlük egy legénység. Aha. Ez, de egyébként érdekes, hogy mondtad, hogy ott van ez a López Alegría, ugye ő egy igazi űr, úgy mondta, hogy ő egy veterán, NASA űrhajós volt, aztán ugye átszerződött az Axiom Space-hez magán űrparancsnoknak, ugye? Tehát érdekes, hogy akkora egók voltak, hogy a befizető milliárdos
úgy akart parancsnok lenni, hogy közben egy többször repült, tapasztalt veterán űrhajós volt a fedélzeten. Aha. Szóval igen, kemény lehetett azért. És akkor sikerült nekik ezek szerint összerázódni? Igen, igen. Sikerült összerázódni, és nagyon, mondták is, hogy végül nagyon közeliek lettek egymáshoz, és tényleg, hogy ha tudták olvasni egymás mozdulatait annyira, hogy a repülés közben nagyon jól tudtak együttműködni. Aha, figyelj, még egy kérdést akartam, hogy még a Szokolébresztőben, még 2019-ben, amikor egyszer pont Izraelben a Weizmann intézetben jártam, akkor csináltam egy interjút Ode Daharonzonnal, aki a vezető kutatója volt akkor a Bereshit holdszondának, ugye, ami egy nagyon ambiciózus küldetés volt, tehát egy pici ország küldött egy űrszondát a Holdra, ugye sajnos ugye a leszállás legvége az nem sikerült, mert oda csapták, úgyhogy igazából az űrszonda nem tudott simán leszállni a Holdra, csak csinált egy pár millió dolláros krátert. Viszont ugye azóta hallhatjuk, hogy lesz folytatás. Tehát lesz Bereshit 2, vagyis én úgy tudom, hogy lesz, és terveznek újabb holdszondát. Erről esett valami szó? Vagy most ez mégis ez annyira nem kapcsolódik az emberes repülésekhez, de gondoltam, hát ha hallottál valamit. Én erről nem hallottam. Jó, ez is jelzésértékű. Okay. Sokkal többet. Aha. Hát itt az is volt, hogy aztán a második napon a konferencia több helyiségbe folyt, két helyiségben folyszerre, és volt ottan egy fekete lyukakról szóló tudományos konferencia, és én azon ültem. Tehát uh-huh. lehetséges, hogy a Bereshitről szó volt a másik helyiségben pont akkor, amikor... És tartottál is előadást? Nem tartottam. Nem, ó, de jó, az a legjobb, akkor csak élvezted a közel-keleti vendégszeretetet. Na, jól van, biztos sok humuszt tettél, és már nagyon eleged van belőle. Na, de azért nagyon örülök, hogy sikerült megúszni ezt a látogatást ilyen jó eredményekkel, és akkor Shy-jal is találkoztál, ezek szerint ez külön öröm. Igen. Na, viszont... És igen? Főleg az izraeli Ultrasat misszióval... Aha. Való kapcsolatteremtés miatt voltam. Na, és az mi? Azt meséld el, mert én semmit nem tudok róla. Izrael 2026-ban fog indítani egy űrtávcsövet, ami egy ultra-ibolya spektrumban működő űrtávcső lesz. Nagyon nagy field of view mi a magyar kifejezés, Miki? A field of view-ra? Hát nem látótér, nem tudom. Nem tudom. Látótér? Igen, hát látótér. Nem tudom. Ez élő adásnak az izéi sajnálatos következményei, hogy nem... Tehát egy izraeli... Nem jut eszembe. Nekem. És amely 2026-ban fog indulni, képzeld, a geostacionáris pályán fogják kitenni ezt az űrtávcsövet, és ez az űrtávcső aztán úgynevezett temető pályán lesz, és onnan fogja figyelni a világűrt. A temető pálya az a geostacionáris pálya fölötti pálya. Uh-huh. Azokat a műholdakat, amelyek már nem működnek tovább a geostacionáris pályán, azokat följebb küldik. Igen. Nem lejje, hanem igen. Följebb. Küldeni. Tehát ott fog működni ez az Ultrasat nevű űrtávcső is, és hát sok szupernóvát, meg érdekes jelenséget fog majd felfedezni. És egy előző adásban beszéltünk arról, hogy itten Csehországban készül egy cseh nemzeti űrmisszió, és mi pont azt szeretnénk, hogy ez egy ilyen ultraibolya cseh űrtávcső legyen, és szeretnénk, hogy ez a cseh űrtávcső nagyon közel működjön együtt az izraeli Ultrasattal. Tehát ez uh-huh. volt az én utam fő célja. És sikerült valamit ez ügyben igen, megállapodni? Igen, sikerült. Nagyon. Holnap, vagyis még ma este jönnek, pont az Ultrasat teamből jön valaki hozzánk, ide Brnóba, és hát reméljük, hogy sikerül. Marha jó.
Egyébként közben megnéztem, hogy azt mondják az okosok, egyébként tök joggal, hogyha a Field of View szó szerint lefordított, hogy látómező, az valószínűleg az mindig az a legjobb, de egyébként a látószög is mehet. Szóval igen, ez tök jó, mert ugye a geostacionárius pálya, pláne az a fölötti ilyen temető pálya, ott ugye csak nagyon kis területet tölt le, fed le a Föld az égből, és igazából kb. Bármerre nézve lehet csillagászkodni. Na de, figyelj csak, az a helyzet, hogy igazából már majdnem elment az adásidőnk fele, és közben meg olyan érdekes témákat pendítettél meg, amikor kérdeztelek, hogy miről beszéljünk, hogy szerintem ideje átfordulni egy másikra. Különösen érdekel, amit írtál arról, hogy beszéljünk egy kicsit a James Webb Deep Field-ekről. Ugye a James Webb űrtávcsőről nem is annyira nagyon rég beszélgettünk Detre Őrssel, mert annak kapcsán, hogy egy éve ment föl ez a csodálatos űreszköz. Ugyanakkor főleg technikai dolgokról beszélgettünk értelemszerűen, hogy mi minden problémákat kellett leküzdeni a földi csapatnak, és elég kevés szót tudtunk ejteni a tudományról, pedig hát azért eléggé döbbenetes eredmények jönnek ki, különösen ami az univerzum régmúltját, meg az ottan levő galaxisok sokaságát illeti, meg hogy azok milyen korúak, meg milyen korúaknak kellene lenni, meg hogy akkor most van-e baj az ősrobbanás elmélettel, és mert mint azzal, ahogy szoktuk mesélni, és legutóbb, amikor veled erről beszéltem a stúdióban, vagyis ugyanígy Skype-on, akkor ugye emlékszem, hogy az volt, hogy megpendítettem neked azt a kérdést, hogy mi van azzal, amit sok helyen lehetett olvasni, hogy a James Webb űrtávcső adataiból úgy tűnik, hogy olyan régen, tehát olyan időbeli és térbeli távolságban is lehet galaxisokat látni, amire nem számított senki, tehát hogy az univerzum olyan korai életkorában már galaxisnak kinéző galaxisok alakulnak ki, az sokakat meglepetésként ért, és felmerült, hogy esetleg újra kell gondolni ezt az egész dolgot, hogy hogyan is zajlott a galaxis keletkezés, meg a csillag keletkezés a korai univerzumban. Viszont akkor még azt mondtad, hogy aki neked erről beszélt, az azt mondta, hogy ez még mind a hiba határon belül van, és hogy simán még minden konzisztens a mostani elmélettel. De azóta ugye nyilván a James Webbről is több adat jött be, és másfelől pedig ugye eltelt egy csomó hónap, tehát nyilván azóta történt mindenféle okosság. Szóval erről mindenképp kérdeznélek, meg bármit, amit jónak látsz elmondani ezekkel a deep field-ekkel kapcsolatban, amik tehát olyan képek, amikre egyszerűen James Webb ránéz valamire az űrben, ahol azt hiszük, hogy nincs semmi, exponál úgy relatíve sokáig, és akkor kiderül, hogy ott van rengeteg galaxis, nagyon messze levő, azaz nagyon korai galaxisok is, és hát ezekből lehet mindenféle okosságot kikövetkeztetni. Miket? Mik ezzel kapcsolatban a fejlemények? Hát ezekkel az első galaxisokkal kapcsolatban szerintem az továbbra is igaz, hogy túlzás lenne azt mondani, hogy a galaxisok sokasága a távoli világegyetemben, amelyet most a James Webb űrtávcső felfedez, hogy ez valahogy átírná a kozmológiát. Aha, ezt örömmel hallom. Vannak kollégák, akik azt mondják, hogy pont ezt vártuk, hogy minket ez nem lep meg, hogy mi mondtuk, hogy ez lesz. És ez azért is van, mert ez vagy azt jelenti, azok a galaxisok, amiket, nagyon korai világűrben fényesebb galaxisokat látunk, mint sokan várták volna. Uh-huh. Tehát sokkal több a fényes galaxis, mint egyesek várták volna. És ennek két oka lehet. Az egyik, hogy ezek a galaxisok már a nagyon korai világegyetemben sokkal több csillagot tartalmaztak, mint egyesek várták volna, vagy azt jelentheti, hogy ezek a galaxisok nem tartalmaznak több csillagot, csak azok a csillagok átlagban nagyobb tömegűek, tehát fényesebbek. Aha. Tehát a csillagok tömegeloszlása a korai világegyetemben más volt. Hogy a korai világegyetemben több nagy tömegű csillag keletkezett, és kevesebb kis tömegű csillag. Mind ma.
Azért, mert más volt az anyagösszetétel, ugye? Mert csak hidrogén és hélium volt. Igen. És ezért. Igen. És akkor hogyha... azok meg rövidebb életűek is. Igen, azok rövidebb életűek is. Tehát, hogyha azt veszük figyelembe, hogy az úgynevezett, angol úgy mondják, hogy initial mass function, tehát a csillagok tömegeloszlása változik idővel, akkor az, amit a James Webb a korai világegyetemben lát, egyesek szerint várható volt. Uh-huh. Igen, Szalai Tamás is ezt mondta nekem, akinek ezzel kapcsolatos a James Webb kutatási programja, aki Szegeden dolgozik, és van egy James Webb távcső ideje neki, hogy amikor megkérdeztem, hogy a túróban lehet, hogy mit tudom én, már ilyen sokadik csillaggenerációt képviseli a nap például. És akkor ugye ő azt mondta, hogy ez az állítás, hogy az univerzum kezdetén sokkal rövidebb volt egy csillaggenerációnak az élettartama, és ezért ilyen értelemben végül is gyorsabban követték egymást a csillaggenerációk. Ez végül is ugyanez, nem? Tehát ez ugyanez a dolog, amit te mondasz. Hát az is igaz, igen. Aha, vagy ez más, ez két más dolog. Na mindegy, oké, mindenképp érdekes. Ja. Minden podcastünk kizárólag a támogatóink által a közösség erejének köszönhetően készülhet el. Lépj be az univerzumunk színes világába, és légy a támogatónk patreon.com/parallaxis. Na szóval, igen, nagyon-nagyon sok távoli galaxist fedez fel a James Webb űrtávcső, és ennek ez is volt a fő missziója. Uh-huh. Ez volt az, amit vártunk tőle. Ugyanis a Hubble űrtávcsővel, mivel hogy az optikai sávra volt optimalizálva, azzal nem nagyon lehet már felfedezni galaxisokat, amelyek távolabbiak, mint a vörös eltolódás egyenlő tízzel. Tehát körülbelül 400 millió évvel az ősrobbanás után. Csak azokat a galaxisokat lehet látni a Hubble-vel, mivel hogy a távolabbi galaxisok már annyira a színük el van tolódva a vörös spektrumba, hogy ahhoz már egy olyan távcső kell, mint a James Webb űrtávcső, amely infravörösre van optimalizálva. És számomra nagyon érdekes az, hogy mennyi ilyen deep fieldet, ahogy mondtad, ilyen mély megfigyelést csinál ez az űrtávcső. Mondjuk, mikor felküldték a Hubble-t, akkor szó se volt arról, hogy a Hubble fog csinálni deep fieldeket, ilyen mély megfigyeléseket az égbolt nagyon kicsi részéről. Ez egy coffee break alatt merült csak föl a Space Telescope Science Institute-ban, Baltimore-ban, amikor a csillagászok egy ilyen kávészünet alatt nézték, egy távoli galaxis halmaz felvételeit nézték a Hubble űrtávcsőről, és akkor felmerült ott a kérdés, hogy mi lenne, hogyha a Hubble űrtávcsövet egy látszólag, az ég látszólag üres részére fordítanánk, és csinálnánk egy nagyon mély megfigyelést. És a kávészünet alatt ottan többféle vélemény hangzott el. Volt olyan vélemény, hát nem látnánk semmit, nem látnánk ottan nagyon távoli galaxisokat. És voltak olyanok, akik azt mondták, hogy fú, hát ez nagyon-nagyon érdekes lenne ez a felvétel, hogy biztos érdekes dolgokat látnánk. Na és ez pont egy olyan ötlet, amit nem lehet beadni, mint egy propózalt, egy megfigyelésre, egy megfigyelési ajánlatot, mert ez egyszerűen nem fog átmenni a komissziókon, hogyha nem tudod megmondani, hogy fogsz-e valamit látni, vagy nem. Uh-huh. De szerencsére a Bob Williamsnek. Igen, igen. Bob Williams, igen, az igazgató azt mondta, hogy hát én az én időmet, az én igazgatói időmet erre fogom szánni, erre a megfigyelésre. És akkor ebből lett a Hubble Deep Field, ami után jött a Hubble Ultra Deep Field, meg Extreme Deep Field, meg tehát... Igen. Felírtam, hogy annak idején beszélgettünk erről, képzeld el, amikor mit tudom én, talán 20 éves volt a Hubble Deep Field, ez 1995-ben volt, és ugye 2010
Hát, mikor is? Nem is tudom. Szóval valamikor csináltunk erről egy adást. Igen, emlékszek, hogy 2020-ban. Igen. Érdemes most újra felhozni, igen, mivel hogy a James Webb-el nagyon sok deep field készült. Aha. Tulajdonképpen a legelső felvétel, amit még Joe Biden mutatott be a Fehérházban, az is egy deep field volt, viszont ez nem egy látszólag üres része volt az égboltnak, hanem egy nagyon nagy tömegű galaxis halmaz. Nagyon fontos, hogy ez egy nagyon nagy tömegű galaxis halmaz volt, mert ahogy tudjuk a relativitás elméletéből, a tömeg az módosítja a fény sugarak pályáját. Tehát egy ilyen nagyon nagy tömegű galaxis halmaz úgy működik, mint egy nagy lencse az égbolton. És ez a lencse, ez eltorzítja és felerősíti a még távolabbi galaxisok fényét. És pont egy ilyen természetes űrlencsére nézett a James Webb űrtávcső azon az első felvételen, amit Joe Biden mutatott még be 2022. július 12-én, 11-én. És akkor a Fehérházban elhangzott, hogy ezen a felvételen olyan galaxisokat látunk, amik kevesebb, mint 1 milliárd évvel az ősrobbanás után látjuk őket ezen a felvételen. Ami nem volt nagyon impresszív, mert a Hubble sokkal fiatalabb galaxisokat is látott. Uh-huh. Viszont júliusban nem csak az első felvételeket mutatták be, hanem az összes adatot nyilvánosságra hozták. És voltak csillagászok, akik erre fel voltak készülve, meg voltak nekik írva a programjaik, a felvételek feldolgozására, sőt, a cikkeik is meg voltak írva, és már csak a számokat kellett beleírni a cikkekbe. Ez az igazi. És akkor ezekre a felvételekre ők ráugrottak, és akkor analizálták ezt a legelső felvételt, akkor nyáron így jelentek meg az archívon olyan cikkek, amelyek azt mondták, hogy olyan galaxisok vannak, amik 13. vörös eltolódás, 16., 20., tehát ezen a felvételen vannak, akik azt állítják, hogy olyan galaxisok is láthatóak, amelyeket 180 millió évvel az ősrobbanás után látunk. 180 millió évvel, ez teljesen elképesztő. Viszont ezek még nem biztos számok, ezeket spektroszkópiával meg kell még alapozni, viszont egyértelműen nagyon érdekes. És hát jó, ez volt az első felvétel. A James Webb megfigyelte azt az égboltnak azt a részét is, amiről már beszéltünk, hogy a Hubble nézte, Hubble Deep Field, meg Ultra Deep Field. Tehát azt is lefényképezte a James Webb űrtávcső, és erre az égbolt ennek a részére 800 óra időt fog szánni. 800 óra. Azt a mindenit. 800 órán át exponál ugyanarra nézve. Igen, igen. Ez a Yates Fieldnek hívják ezt. Aha. És ezen a Yates Fielden, ezen már csinált a James Webb spektroszkópiát is, és van ott galaxis, ami spektroszkópia által meg van erősítve, hogy a vörös eltolódása 13,2. Tehát a legtávolabbinak mondható galaxis, amely spektroszkópia által is megvan erősítve, ez nagyon szép. Aztán van egy olyan deep field, amit fog nézni a James Webb, amit Pearlsnek hívnak, és ez az északi ekliptikai póluson van. No most, hogy ez mit jelent? A James Webb, ahogy már ebben a műsorban elhangzott, az L2-ben kering, L2 Lagrange pontban kering, tehát a Föld mögött. Tehát a James Webb tud nézni mindig el a naptól, tehát az égboltnak más részét látja nyáron, és más részét látja télen. Viszont mindig tud nézni északra, felfelé a naprendszerből, hogyha van fent és lent a naprendszerben. Uh-huh. Tehát
van az égnek egy olyan része, amelyet az év minden napján lehet nézni a James Webb-el, és pont égboltnak ezt a részét is fényképezi, ez egy ilyen nagyobb része az égboltnak, és ezen a égbolt részen látunk olyan galaxisokat, amelyek galaxis halmazokban vannak, látunk olyan galaxisokat, amelyek a világegyetem kevésbé sűrűbb részén vannak, és itt tudjuk nézni azt, hogy fejlődnek galaxisok több fajta environmentben. Környezetben. Sűrű környezetben és kevésbé sűrű környezetben. Na de, ehhez az égbolt részhez mindig vissza és vissza fog térni a James Webb űrtávcső, ezt fogja újra és újra fényképezni, tehát egyre mélyebb lesz ez a felvétel, és föl fog rajta fedezni új szupernovákat, és kitöréseket, ez fekete lyukak környékén ezeknek a galaxisoknak a közepén. Tehát ez pont az ilyen transzientek, ilyen átmeneti objektumok felfedezésére fog szolgálni, mint távoli szupernovák és fekete lyukak környezete felfényesedése. És ez például, amikor mondtad azt a 800 órát például, ugye, hogy 800 órán keresztül csinálja az egyik deepfieldet, azt akkor egyébként azt is úgy kell érteni, hogy az nem feltétlenül függ össze időben? Tehát igazából össze lehet adni, a képeket. Tehát nem az van, hogy 800 órán keresztül folyamatosan egy irányba néz a távcső, ugye? Hanem vagy igen? Vagy hogy van ez? Nem folyamatosan 800 órán jó. keresztül. Mert a sima Hubble Deep Fieldnél ugye tényleg az volt annak idején az elsőnél legalábbis biztos, hogy 10 napig konkrétan egy irányba nézett a távcső, és integrálta az adatokat. Én legalábbis így emlékszem, hogy ezt mondtuk, de... Igen. Itten ez hosszabb időn keresztül lesz. Igen. Hát figyelj csak, azt szoktuk csinálni, hogy 3-4-kor bekapcsoljuk a telefonokat, és elvileg úgy van összedugva a rendszer, hogy azt, ha jön telefonhívás, akkor bizony azt te is hallani fogod a Skype vonalon, úgyhogy most bekapcsolom, és elmondom, hogy az adás telefonszám természetesen, ahogy lenni szokott, 215-37-73, Tilos Rádió adás telefonszáma, de ez ne akasszon meg téged, majd megakaszt a telefon, ha jön, de addig csak ezt be akartam jelenteni, hogy mostantól él a vonal, és akkor mesélj még, légy szíves. Vagy ha már arról akarsz mesélni az utolsó negyed órában, hogy most mi a helyzet a cikkekkel, amit beadtatok a Tilos Rádió szokolébresztőjének kedvenc műholdjával, a GRB Alfával és a többiekkel kapcsolatban, akkor persze lehet, hogy annak is eljött már az ideje, az adás végére ráfordulva, de ezt, ahogy jónak látod. Arról is mesélhetek. Aha. Azért nehéz a James Webb felvételeiről rádióban mesélni, mert az emberek nem látják. Igen, de majd csütörtökön lesz róla poszt az adásról, és oda berakhatok bármilyen olyan felvételt a szokolébresztő.hu-ra, amit majd elküldesz, és akkor az segítheti az értelmezést. Jó. Küldök. Na, jó van, oké, ez csak a hallgatóknak. De egyébként mi a fő tanulság szerinted eddig, ami van a deep fieldekből? Ez egy hülye kérdés, tudom, mert órákat lehetne róla beszélni, de mi számodra a legizgalmasabb újítás ebben, ami eddig kijött adat? Vagy amit esetleg, amire lehet számítani mondjuk erről a Pearls, meg ezekről az egyéb ilyen megfigyelési mezőkről? Hát nekem pont ezek a deep fieldek a legérdekesebbek, és a távoli galaxisok. Ezeken a felvételeken olyan galaxisokat látunk, amelyeket tudjuk, hogy azok a csillagok, hogy a csillagok már 100 millió évvel az ősrobbanás után már ott voltak, már keletkeztek. Ezek a galaxisok már 100 millió évvel az ősrobbanás után. Telefon. Képzeld, telefonunk van. Haló, szokolébresztő, jó reggelt! Sziasztok! Nőtti vagyok. Azt szeretném megkérdezni teljes laikusként, de élvezettel hallgatom mindig ezeket az űrműsorokat. Sokszor hallom ilyen filmekben is a mély űr fogalmát, hogy ez egy konkrét leírható különbség az űrhöz képest, vagy ez csak egy ilyen. Hogy egy szófordulat-e? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Én arra tippelnék, köszönöm szépen. Jó, rendben.
Norbi, te hallottad a kérdést? Mi az a mély űr? Mert hogy science fictionokban el szokott hangzani, hogy mély űr. Én arra tippelnék, hogy ez egy jól hangzó szókapcsolat, amire nincsen konkrét definíció, vagy ha van, akkor többféle. De te milyen módon foglalnál állást? Konkrétan ez a Deep Space, ugye az szokott például Deep Space Nine volt ilyen című sorozat, meg ilyesmi. Ugye a Hubble Deep Field, azt ugye értjük, hogy nagyon mélyre nézünk, úgymond az univerzum múltjába. Mélységes mély a múltnak kutya, ugye írta Thomas Mann, a József és testvére jelején, vagy hol. Na, de hogy szerinted mi az a mély űr? Hát ez mindenkinek más, és minden. és különböző, mikor különböző űrtémákról beszélünk, különböző értelme van annak, hogy mély űr. Amikor űrhajózásról beszélünk, akkor minden a Föld, Hold téren kívül mély űrnek számít, hogyha emberi űrhajózásról beszélünk. Hogyha csillagászatról beszélünk, van, akinek minden a galaxisunkon kívül már mély űrnek számít. Azok a csillagászok, akik galaxisokat kutatnak, galaxisok keletkezését kutatják, azok számára az a mély űr, amit most látunk a James Webb űrtávcsővel, tehát a látható világegyetem úgymond széle. Aha. A legtávolabbi galaxisok, az a legmélyebb űr, amit ilyen távcsövekkel láthatunk. Uh-huh. És hát a leges legmélyebb űrt meg akkor látja az ember, ugye, amikor a kozmikus háttérsugárzást nézi. Igen, annál mélyebbről nincs fény. Fény nincs, de majd egyszer felfedezünk gravitációs hullámot. Ó, és az átjöhet, és akkor lesz még mélyebb űr az első 300 ezer évből. Na, jó, kemény világ. Jó, tehát akkor oké, ez a szakmai állásfoglalása a Tilos Rádió szokolébresztőjének, állandó szakértőjének, Werner Norbinak, az asztrofizika professzorának, hogy a mély űr az mindenkinek mást jelent. Na, oké, ez így van. Na, tehát akkor visszatérve akkor a témára. Mi a helyzet nálatok? De még mielőtt... Ja, igen, persze. Érnék, igen. Még egy pillanatig még beszélnék a James Webb Deep Field-ekről. Mert eddig elmondtam az olyan deep fieldeket, ahol galaxis halmazokat használ a James Webb, mint űrlencséket, hogy felerősítse a legtávolabbi galaxisok fényét. Ez egy nagyon-nagyon effektív módja annak, hogy kutassuk a legtávolabbi galaxisokat. Beszéltem arról a deep fieldről, ami a Hubble Ultra Deep Field, ami az déli égbolton található egy látszólag égbolt üres része, ahol a James Webb felfedezte eddigi legtávolabbi spektroszkópia által megerősített galaxist. Beszéltem erről a Pearls Fieldről, amit mindig láthat a James Webb az év egész részén, és aztán van még egy deep field, amit csinál, azt Searsnek hívják, és az a nagygöncölben van, és az pont az a része az égboltnak, ahol az első Hubble Deep Field keletkezett. A első Hubble Deep Field az északi égbolton volt, pont a nagygöncöl szélén. Úgyhogy, és ebben a Searsz Fieldben talált szintén nagyon-nagyon távoli galaxisokat, amelyekről azt hangzott el, hogy már 100 millió évvel az ősrobbanás után kezdtek el keletkezni. Tehát ennyivel így foglalnám össze a James Webb Deep Field-eket. Tehát ez rendkívül érdekes lesz. És nagyjából azt lehet tudni, hogy mikorra lesz ebből elemezhető adat? Mondjuk, hát már belőle elemezhető. Ja, hogy már van. Jó, oké. Okay. És az a gyönyörű, hogy ezek az adatok, ezek teljesen szabadon hozzáférhetőek. Tehát bárki elemezheti őket. Tehát nincs is embargó, vagy már lejárt. Tehát, nincs, mert ez early release science. Ja, értem. Aha. Legalábbis egy része ezeknek.
Igen. Szegény őrs mondta, hogy egy kicsit rosszul is esett nekik, mert ugye ők is amellett, hogy fejlesztik az űrtávcsövet, az például ő is egy csillagász, és például amikor az első képek jöttek, mondta, hogy hát tök jó, akkor legalább egy-két hét lesz, amíg kb. Úgy privilégiumuk van, hogy addig csak ők férhetnek hozzá az adatokhoz, de aztán végül is az lett a döntés, hogy azonnal mindent nyilvánosságra hoznak. Persze még mindig helyzeti előnye van annak, aki tudja, hogy hogyan essen neki az adatoknak. Igen. Nyilván. Ahogy mondtad, van, aki már a cikket előre megírta, csak a számokat kellett behelyettesíteni. Ez az igazi. Hát látszik itt, látszik igazán, hogy ez amit ti csináltok, az asztrofizika, meg a csillagászat, az mennyire egy kompetitív terület, hogy mennyire gyorsnak kell lenni, hogy mennyire fontos, hogy kijön egy adat, és akkor kb. Napokon múlhat, hogy egy eredményt kivesz észre először. Ami adott esetben akár most ez nem túl patetikus a James Webb esetében, meg a törzs is ezt mondta, hogy Nobel-díjak múlhatnak ezen, hogy van-e egy előre bekészített cikked például egy témáról. Neked igen. Van ilyen előre bekészített cikked? Nekem nincs. Hiba. Na, de milyen cikketek van? Akkor térjünk át az utolsó 8 percre ráfordulva arra, hogy hát az elektromágneses hullámhoz másik idézőjelben végéhez, és a műhold méretskálák másik végéhez, tehát eddig a legkisebb csillagászati műhold. A legkisebb csillag, igen, a legnagyobb után a legkisebb csillagászati űreszközök felé fordítsuk a tekintetünket, például ott van az arasznyi kis műholdatok, a GRB Alpha, meg a többi, most már több is van, ugye? Szóval mi a helyzet ezekkel? Hát képzeld el, hogy 2022. október 9-én volt egy nagyon-nagyon fényes gamma felvillanás. A történelem legfényesebb gamma felvillanása volt ez. Annyira erős volt, hogy szaturálta az összes nagy ilyen gamma műhold detektorát, sőt, ionizálta a Föld atmoszférája felső részeit, és azáltal, hogy a nagy műholdakat szaturálta, így nem lehetett megmondani, hogy milyen volt a fényessége, amikor pont a legfényesebb volt. Uh-huh. És ezt a gamma felvillanást észlelte a GRB alfa is. És mivel hogy a GRB alfa detektora eléggé kicsi, képzeld, de ott nem volt szaturálva. Oh. Tehát meg tudtuk mérni, milyen volt ennek a gamma felvillanásnak a fényessége, amikor épp a legfényesebb volt. Zseniális. Ez olyan, mint amikor a Forrest Gump-nak a halászhajója az egyetlen, ami a hurrikán után üzemben marad, és ők fogják ki az összes halat az öbölben, és milliómosok lesznek belőle. Na, így jártatok? Hát ez csoda jó. Na és mi derült ki? És hát most beküldtünk két cikket. Az egyik cikk az pont erről a gamma felvillanásról szól, és a másik cikket pedig Pál Andris írta, ahol leírja a GRB alfa missziót, és ezt mind a két cikket beküldtük az Astronomy and Astrophysics-be, és hát reméljük, hogy el lesznek fogadva, és kijönnek az összes többi olyan cikkel, amely erről a gamma felvillanásról van. Március végén ki fog jönni ilyen külön kiadása az Astrophysical Journalnak és az Astronomy and Astrophysicsnek, és ezekben megjelennek az összes cikkek erről a nagyon különleges gamma felvillanásról. És ez mitől volt ekkora? Azt lehet tudni, közel volt? Vagy valami spéci folyamat idézte elő? Vagy hogy volt ekkora igen. Nagy? Igen, ekkora önmagában is nagyon erős volt ez a gamma felvillanás, viszont ez még nagyon közel is volt hozzánk, tehát lehet, hogy valakinek már ez is mély világűr, ahol ez történt, viszont igen, a többi általában sokkal távolabbról szoktuk ezeket látni. És ez felvetődik a kérdés, hogyha mondjuk még ennél is sokkal közelebb történik valami. Mondtad, hogy ez ionizálta a felső légkört, ez azért kicsit engem megrázott. Hopsz, hogy nagyon közeli gamma felvillanásban úgy kb. Belehalhatna a földi élet, nem? Mindegy, ne fessük az ördögöt a falra, csörög a telefon, várjál. Jó reggelt, szokolébresztő!
Halló, jó reggelt. Szeretném megkérdezni, hogy ez a szaturizál, az mit jelent? Telítődik. Szaturálódik. De hogy az akkor hogy képzeljük el, hogy mi volt az, amitől... Hát, hogy valami olyan erős jel jön, hogy egy érzékelő... Tehát fényt képzeljük? Igen, tehát itt a gamma felvillanás, gamma az olyan, mint a fény, csak ugye nem a szemünkkel látható fény, hanem sokkal rövidebb hullámhosszú fény, ami nagyon nagy energiájú robbanásokat kísér, és a szaturálódik az meg egyszerűen az, mint amikor olyan fényes egy fény, hogy mondjuk egy villanás, hogy kiég mondjuk a retinánk, ugye? És itt is ez van, hogy a detektor annyira fényes volt, hogy tulajdonképpen kiégette a nagyobb távcsövek detektorait, mármint olyan értelemben, hogy nem tette őket tönkre, csak nem lehetett látni, mert túl erős volt ahhoz. És a kis műholddal meg lehetett látni. Köszönöm. Köszönjük a kérdést. Köszönjük. Sziasztok. Vagyis szia, mert én, ő, igen, na, szóval mi vagyunk többen itt. Ah, igen. Na, tehát ez az. Igen. Szóval... Mielőtt vége lesz a műsornak, még hagyd mondjam el, hogy ezt a GRB alfát Pál Andris úgy tervezte meg, úgy építette, hogy a szoftvert rajta mindig frissíteni tudja. Jaj, ezt mindig el szoktam mondani, igen, de ez egy nagyon fontos újítás. Igen, és ezért ez a műhold mindig jobb és jobb. Tehát múlt év augusztusától már tulajdonképpen majdnem állandóan tud észlelni, és amikor állandóan észlel, körülbelül 5 naponként fedez föl valamit. Igen, ez szenzációs. Tehát rengeteg új gamma felvillanást láttunk a GRB alfával, napkitörést röntgenben, napfelvillanást, ilyen magnetár felvillanást, vannak olyan neutroncsillagok, amelyeknek még különlegesen erős a mágneses terük, és hogyha ezen egy ilyen földrengésszerűség jön létre ezeken a magnetárokon, akkor azokból is láthatunk ilyen gamma kitöréseket. Sőt, múlt héten egy olyan felvillanást látunk, ahol egy kettős csillag, ahol egy kompakt objektum, egy neutroncsillag vagy egy fekete lyuk eszi egy másik csillag anyagát, és egyszerre csak felfényesedik. Egy ilyet látunk meg a GRB alfával. Tehát nagyon-nagyon-nagyon érdekes eredmények lesznek még ebből a világ legkisebb csillagászati műholdjára. Nagyon jó. És akit a technikai részletek, például a szoftverfrissítés és egyebek érdekelnek, annak nem is kell annyira messzire visszatekerni, például a szokolébresztő.hu-n az archívumban, vagy a Tilos archívumban, ugyanis a 145. adásban Pál Andris pont erről beszélt, az az adás címe, hogy gamma felvillanások és szoftverfrissítések a világűrben. Ugye az 2022. novemberében történt, de akkor azóta is hozza ezt a szintet ezek szerint, hogy 5 naponta lát valamit. Ez csodálatos, mert emlékszem, hogy mit tudom én, egy év telt el, az első évben mondjuk 2 villanást láttatok, hogy valami ilyesmi, 2-3-at, nem tudom, valami ilyesmit, és aztán látszik, hogy azért a szoftverfrissítések azok megteszik a dolgukat, nem? Tehát nem az van, hogy az univerzum lett hirtelen aktívabb. Na hát ez csoda jó. Hoppá, ahogy ez lenni szokott, az utolsó másodpercekben érkezik egy telefon, ezt gyorsan felvesszük. Jó reggelt kívánok, a szokolébresztő utolsó másodpercei. Igen, az utolsó másodperc megint én vagyok, hogy ezt a Pál Andris féle fejlesztett, azt mi is tudjuk nézni, és hol tudjuk megtalálni. Tehát mi is tudunk 5 naponta új dolgokat látni rajta. Az adatokban? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Nem, hanem hogy tudunk hozzáférni ahhoz? Tehát az is olyan, amit mindenki látva. Nem, hát ugye ő a műholdnak a fedélzeti számít. A műholdját lehet látni? Nem, sajnos nem, mert picike. Picike nagyon. De amit ő lát, azt mi miért nem tudjuk látni, amit ő maga minden naponta vagy 5 naponta új dolgokat ja, lát, hát ugye azért van fönt az űrben, mert ugye ezek a gamma felvillanások, ezek nem jutnak át a Föld légkörén. De mi miért nem tudjuk azt látni, amit Pál Andris lát, könyörgöm, azt nem tudjuk látni, hát ő eszközéhez. Hát az ő eszköze az ugye maga a műhold, ő írta a műholdra a fedélzeti számítógéphez a szoftvert,
És itt arról van szó, hogy egy szoftver frissítés miatt tulajdonképpen több értékes adatot lehet a rádión keresztül a műholdról le. De mi nem tudunk közvetlenül hozzáférni ahhoz, amihez ő... Nem, hát ugye a piszkét... Nincsenek olyan képek róla, mint a webcam. Igen, sajnos itt nem képekről van szó, hanem csak, igen, ez fontos hangsúlyozni, ez tök jó kérdés, hogy itt sajnos nem képekről van szó, hanem csak egyszerűen adatsorokról, hogy hát mit, az is valami. Hogy igen, igen. Nagy dolog, köszönöm. Köszönöm szépen, viszont hallásra. Igen, a gamba csillagászatnak egy nagy rákfenéje az, hogy sajnos nem lehet olyan szép képeket csinálni, mint a web az infravörösben, ugye, Norbi? Tehát, hogy jól gondolom, hogy nehéz képet csinálni gammában. Igen, igen, ez pont az optikai csillagászatnak a nagy előnye. Hogy igen, hogy szép. Igen. Tehát igazából ti még igazából azt is csak közvetve tudjátok kitalálni, hogy az égbolt melyik részéről jön. Tehát itt egyetlen egy dolog történik, hogy van egy érzékelő egy műholdban, és hogyha annak neki megy bármilyen irányból egy gamma foton, akkor azt érzékeli, hogy puty, most megnőtt itt a gamma sugárzás ekkor és itt. Igen. Igen. Na jó, hát pánikszerűen, ahogy mondani szoktam, elhagyjuk a stúdiót, mert már 2 perccel is túlléptük az adásidőt, de nagyon köszönöm a telefonokat is, meg az értékes hozzászólásokat, és neked, Norbi, meg különösen a jelenlétet, az év első szakértését a Szokolébresztőben. Marha érdekes volt, úgyhogy folytatjuk természetesen, és várunk máskor is az adásba. Órákat lehetne még erről beszélni, de hát ez nem ma fog megtörténni, úgyhogy megköszönöm neked is még egyszer, és a hallgatóknak is a figyelmet. Ez volt tehát a Szokolébresztő. Mindenkinek jó napot és jó hetet kívánok. Sziasztok! Sziasztok! Nem volt elég a tudományból és a fantasztikumból? Olvasd a parallaxis.emtv.hu, lájkold a Facebook oldalunkat, nézd a YouTube csatornánkat, és hallgasd a Szokolébresztőt a Tilos Rádióban. Hamarosan jön a következő rész.